Gyorsan csinálunk egy interjút a Moon zenekar énekesével. Ti viszont először játszotok Ecsekfalván, úgy van? Igen, ez így van. Tehát örülünk, hogy itt lehetünk végre. Mióta létezik egyébként a Moon zenekar? Egyébként a Moon zenekar, mint hivatalos zenekar, az 2,5 éve létezik. Előtte zenekarokkal működtünk, de most már... Azt úgy nagyjából tudom, hogy mindannyiótok zenélt előtte, tehát nem akkor kezdtétek a pályát, amikor a Moon zenekar indult. Elég komoly pályafutás van a hátatok mögött, szinte mindegyik őtöknek. Mondhatjuk, igen. Tehát mindenki ugye a kultikus bocs, hogy érünkből érkezett. Igen, nem véletlenül ültettelek a rohadékok mellé, úgyhogy...